Kegyelem nékünk és békesség Istentől, mi Atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretett testvérem, az Úr Jézus Krisztusban Isten tiszteletünk elején dicsérjük a mi Urunkat, és énekeljük a 84. Zsoltárunknak első verszakát. A 84. Zsoltárunknak első verszaka így kezdődik: Ó seregeknek Istene, mely kedves erőssége. Helyünket elfoglalva dicsérjük tovább a mi Istenünket, és énekeljük a 255. énekünket, ami az új énekeskönyvünk, a 173. énekünk, ami így kezdődik: mely igen jó az Úristen dicsérni. Az első 3 verszakot fogjuk énekelni. Segítségünk, Isten tiszteletünk megáldása jön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Szeretett testvéreim, hitünk erősítésére és lelkünk épülésére hallgassuk meg Istenünk igéjét, ahogy szól hozzánk a mai napra kijelölt új szövetségi igeszakaszban, és egy kicsi rész az előző napi igeszakaszból is van. Az apostolok cselekedetei 18. fejezetéből olvasom a 12-től a 23. terjedő verseket, ahol ekképpen szól Istenünk igéje. Mikor pedig Gallió volt Akhája helytartója, a zsidók egy akarattal pára támadtak, és a törvényszék elé vitték, és így szóltak: ez az ember arra csábítja az embereket, hogy törvényellenes módra tiszteljék az Istent. Amikor azonban Pál szólásra akarta nyitni a száját, Gallió ezt mondta a zsidóknak: ha valami törvénytelenségről vagy súlyos büntetről volna szó, ti zsidók, a törvény értelmében meghallgatnálok benneteket. Ha viszont rátok tartozó ügyekről, nevekről és a ti törvényetekről van közöttetek vita, azt intézzétek el magatok, mert én ilyenekben nem kívánok bíró lenni. Azután kiutasította őket a törvényszék elől, ekkor valamennyien megragadták Szósztenészt, a zsinagógai elöljárót, és ütlegelték a törvényszék előtt, de Gallió mit sem törődött ezzel.
Pál pedig még jó néhány napig ott maradt, azután elbúcsúzott a testvérektől, és Szíriába hajózott Priscillával és Aquillával együtt, előbb azonban megnyiratta fejét Kenkreában, mert fogadalma volt. Efézusba érve elvált tőlük, mert maga pedig bement a zsinagógába, és vitázott a zsidókkal. Amikor arra kérték, hogy hosszabb ideig maradjon náluk, nem volt rá hajlandó, hanem búcsút vett tőlük, és azt mondta: ismét visszatérek hozzátok, ha az Isten is úgy akarja. Azután elhajózott Efézusból, miután Cézáriába érkezett, felment, köszöntötte egy gyülekezetet, aztán lement Antiókiába. Ott időzött egy darabig, majd útra kelt, sorra végigjárta Galácia vidékét és Frígiát, erősítve valamennyit tanítványt. Az Úr áldása legyen az ige hallgatóin, befogadóin, de legfőképpen a megtartón és cselekvőin. Gyertek, hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk ekképpen. Drága Urunk, köszönjük neked a te kegyelmedet. Köszönjük, hogy ilyen borongós időben is van szavad hozzánk. És íme most azért jöttünk, hogy te szólj, Uram. Kérünk téged ezért szent lelked jelenlétéért. Te nyisd meg az igének ajtaját, hogy megérthessük és éljünk. Téged kérünk, légy jelen, és szólj a mi szívünkhöz. Te add a kegyelem kulcsát az ige hirdetőjének, hogy ne a saját kútfejéből szóljon, hanem a te igédet szólja. Drága Uram, megvalljuk, hogy rád van szükségünk. Kérlek, jöjj, és te taníts minket. Amen. Készülvén az ige hirdetésére énekeljük a 294. énekünket, ami az új énekeskönyvünkben a 449. énekünknek, annak is az első verszakát, ami így kezdődik: Jézus vígasságom, esdekelve várom áldó szavadat. Jézus vígasságom, esdekelve várom áldó szavadat, a te jelenléted megvidámít éltet, bátor szívet ad. Légy velem, ó mindenem, nálad nélkül nem is élek, te vagy örök élet. Szeretett testvérem, az Úr Jézus Krisztusban az az ige, amelyről szólni kívánok hozzátok, megírva található két ige szakaszban, a János evangéliumának 4. fejezetének a 24. versében, és Zakariás próféta könyvének 4. fejezetében, a 6. versben ekképpen. Az Isten lélek, és akik imádják őt, azok lélekben és igazságban kell imádniuk. Nem erővel, sem hatalommal, hanem az én lelkemmel, azt mondja a seregeknek Ura. Eddig a Istennek írott igéje. Szeretett testvéreim, nem túl biztatóan kezdődött a mai ige szakasz, nem? Azt olvashattuk, hogy a zsidók egy akarattal párra támadtak, a törvényszék elé vitték. De miért? Hát azért, mert a sötétségben lévőknek nem tetszik a világosság, az irritálja őket. És akiknek megvan egy bizonyos elképzelésük a vallásról és a hitről, annak nem tetszik, ha valaki valami más mond, hogy lehet az Isten máshogy is tisztelni. Ugye a szívembe égett egy ige, amit az elmúlt héten olvastam az egyik reggelen, bibliaolvasásom között, csendességemben, a Róma 10.3-ban van megírva, így szól. Mert az Isten igazságát nem ismervén és az ő tulajdon igazságukat igyekezvén érvényesíteni, Isten igazságának nem engedelmeskednek. És ez a vallásos ember természetéről szól, akik nem ismerik az örömhírt, nem ismerik személyesen Jézus Krisztust, és nem olvassák a Bibliát, azok tulajdon igazságukat igyekeznek érvényesíteni, és a saját elgondolásukat. Úgy hiszem, hogy ez azóta sem változott. Én magam is ilyen voltam, mikor fiatal voltam. A Bibliát nem olvastam,
Jézus történeteit ismertem, ugyebár a hittanórákról, meg a templomból, de ennek ellenére nem volt személyes kapcsolatom vele, de azért a templomba jártam, és a véleményem az megvolt. Aminek néha hangot is adtam, igaz, hogy akkor is csendes ember voltam, úgyhogy nagyon csendesen, csak egy-egy személynek, nem nyíltan, de azért mégis megvolt a véleményem. És nem ilyen sok vallásos ember ma is, hogy a Bibliát nem olvassa, Jézus személyesen nem ismeri, nem találkozott, nem tudja, mi az a megtérés, nem tudja, mi az a megváltás, nem tudja, hogy mi az a bűneinktől való szabadulás. Jár templomba, hívő is hitetlen, mert majdnem minden templomban vannak ilyenek, és a hitetlen elnyomja a hívőt, mert neki megvan a véleménye, és a saját igazságát igyekezik érvényesíteni, és érvényt szerezni neki. Megpróbálja a törvényt betartani és betartatni, de nem Isten törvényét, hanem a saját törvényét, amit ő elképzelt, hogy az igazi vallás az lenne, hogy. De most képzeljük el, hogyha tényleg ebből állna a vallás, akkor minden ember építhetne egy külön templomot, mert különböző elképzelések vannak, aztán különböző elképzelésű emberek egy templomba mennek majd. De hát a hit ez nem erről szól. A hit arról szól, hogy Isten igéjét követem. És ha valóban fontos számomra Isten, akkor elkezdem olvasni a Bibliát. És ha olvasom a Bibliát, akkor tudom az Isten akaratát. És ha tudom Isten akaratát, akkor az lesz szívem vágya, hogy tudjak az szerint élni. Mint mondottam, én is régebben ezek közé tartoztam. Akik nem nyitották ki a Bibliát, fogalma se volt, hogy mi van a Bibliában. Hittanon, templomba hallottam, amit hallottam, ha közben nem szövegeltem a karba a fiúkkal meg a lányokkal. De azért a véleményem az megvolt. És simán el tudtam volna magam képzelni magamról, hogy ugyanazt megteszem, amit ebben a történetben a zsidók. Elítélem azt, aki nem passzol az elképzeléseimbe, aki nem felel meg a saját igazságérzetemnek, akinek a szava bizonságtétele nem egyezik az én bizonságtételemmel és az én elgondolásommal. Mert én úgy gondolom, hogy. És az válik vezérfonallá, hogy én úgy gondolom. Csak hogy Istent így nem lehet követni. Ez hamis Isten tisztelet. Mikor az én elgondolásom szerint megyek. Az igazi Isten tisztelet az, mikor az Isten elgondolása szerint megyek, és az lesz az én zsinórmértékem, az szerint megyek, ahhoz irányítom, ahhoz szabom az én életemet. De mikor én úgy gondolom, abból általában bajok származnak. Ma már inkább szomorú a szívem, mikor ilyen embereket látok az egyházban, és imádkozom értük, hogy ők is ismerhessék meg a királyoknak királyát és uraknak urát, aki szeretettel közelít hozzánk, és ma is meg tud szabadítani megkötözöttségeinkből, és ma is ingyen kínálja azt, hogy aki igazán meg akarja ismerni őt, az meg is fogja ismerni. De nem úgy, hogy én úgy gondolom, hanem Isten igéjén keresztül kinyilatkoztatja magát neki. A vallásos embernek nyűg a vallás, a törvénynek megtartása, a megfeleléskényszer. Nagyon-nagyon-nagyon sok ilyen ember van, akinek ott van a megfeleléskényszer, meg akarja tartani, érzi, hogy nem megy az, de azért fogát összeszorítva, csikorgatva, csak valahogy az Istenkinek csak meg szeretnék felelni. De ez nem hit, mert a hívő embernek az Isten igéjének való engedelmesség az édessé válik. Emlékszem arra, amikor először átélhettem, hogy valamit megértettem a Bibliából, és elterveztem magamba, hogy én ezek szerint fogok élni, és ráléptem arra az útra, és ahelyett, hogy az előtti volt biztos benne gőgés,
beképzeltség és teher mellett ezt nem éreztem, hanem örömnek éreztem. Örültem, hogy Isten igéje szerint élhetek, hogy ráállhatok arra az útra. Teljes öröm töltötte el be a szívemet, hogy Isten útján járhatok. Hadd kérdezzelek meg téged, hogy te most hol tartasz? Mert aki most itt van, mindenki eljutott oda, hova a zsidók eljutottak. Templomba járnak, nem? Templomba járó közösség van ittent, hisz nincs karácsony, mikor ugyebár mások is bejönnek, vagy húsvét, amikor szintén betéved egy-két más ember is, aki általában nem szokott jönni. Most olyan emberek vannak itt, akik templomba járunk. De nem az a kérdésem, hogy templomba jársz-e, mert azt tudom. Az én kérdésem az, hogy miként követed Uradat, Istenedet. Úgy, hogy vannak elképzeléseid a vallásról. Hogyan lehetne megreformálni a református egyházat? Vagy féltő szigorral igyekszel betartani és betartatni a törvényt? Árgus szemekkel nézed a másik életét, és ha valami van, akkor rögtön rászólsz, hogy na, a reformátusoknál ez nem szokás. Igen, mert mi kemény nyakú kálvinisták, nem? Mi tudjuk a rendet megtartani. És tudjuk a másikra rászólni, mert a másik hibáját könnyű meglátni. És közben szemünkben meg ott van a gerenda. És a szálka véget rögtön mondjuk, hogy na. Vannak ilyenek, hála Isten, mi gyülekezetünkben nem tudok ilyenekről. De van egy-két gyülekezet, ahol van egy-két nénike, meg bácsika, aki elég erélyesen, meg elég keményen be tud szólni embereknek, akik nem felelnek meg az ő elképzelésüknek, hogy milyen ember járhat templomba, mert ugyebár ilyen emberek szerint csak tiszta múltú emberek járhatnak templomba, nem? Hát, hogyha kommunista volt, akkor pláne, hogy nem járhat, nem? Hogyha pártag volt, akkor se járhat. Ha ez volt, vagy az volt, vagy ismerem a múltját, tudom, hogy ki volt, akkor se járhat. Milyen jó, hogy Jézus tanítványai között is mindegyiknek volt múltja, és nem tiszta múltja volt. És minden hívő embernek volt múltja. Nem úgy születtünk erre a világra, hogy rögtön glória volt a fejünkön, és most sincsen. Ne legyen ennek senkinek tévképzetei. De az Istentől elszakadt emberként jöttünk erre a világra, ugye, ahogy Kárté mondja, hogy bűnben fogantatunk és bűnben születünk meg, az első embernek esete folytán, és abból szabadulnunk kellett. Meg kellett térnünk, találkozni kellett az élő Istennel. Csak így tudunk itt lenni. De visszatérve egy kicsit, hogy hogyan vagyunk itt ebben a templomba. Féltő szigorral igyekszel a törvényt betartani és betartatni. Hogy mindenki azon az úton járjon, ahogyan te szerinted helyes, még ha azért nagy áldozatot is kell hozni, de azért összeszorított fogakkal talán csak sikerül. Vagy megismerted azt, aki szabadságot és örömöt ad a szívedbe. Akinek az Isten útján való járás, az igének való engedelmesség, nem görcsös akarás, nem áldozat, hanem kiváltság és öröm. Szívem vágya az, hogy ezt mindenki megtapasztalhassa. Hogy aki templomba jön, az tudhatja, hogy tudhassa azt, hogy mi az Istenben való öröm. Hogy Isten felemel, bátorít, megment, örömöt ad a mi szívünkbe.
Ezt mondom én Isten követésnek, mikor valaki megismeri, és már nem az a régi törvénynek való engedelmesség, mert akkor nyugodtan lehetünk zsidók is, elmehetünk, és a törvényt megpróbálhatjuk megtartani szó szerint, egy baj, hogy nem fogjuk tudni. De Krisztus megszabadított bennünket, és egy új útra hívott bennünket. Mit is mondott az igénk? Az Isten lélek, és akik imádják őt, azok lélekben és igazságban kell imádniuk. Nem törvény által, nem megfelelés kényszer által, hanem lélekben és igazságban. És hogyan kell hirdetnünk az Isten igéjét? Nem erővel, sem hatalommal, hanem az én lelkemmel, mondja a seregeknek Ura. Hány templomban ezt el lehetne mondani, hogy ember, hát mit pletykálsz, mit szólsz be a másiknak? Nem erővel és hatalommal, nem a szádnak az erejével és hatalmával, azzal, hogy beszólsz és elmondod a többi, és kiutasítod a másikot, hanem az én lelkemmel. Ha ez nincs bennünk, akkor bizony ott lesz a szívünkben a keserűség, a harag és a keménység. És nézzétek csak meg, mit tesznek az ilyen emberek, akik nem ismerik őt. Tehát nem ismerik Istent. A zsidók egy akarattal pára támadtak, és törvényszék elé vitték. Ma bizonyára nem vinnék törvényszék elé, nem vinnék a bíróságra, hogy azt mondta, hogy máshogy hirdeti az igét, mint ahogy én elképzeltem, elgondoltam. De a templomból bizonyára kikergetnék. Nem szó szerint, hanem szeretetlen, kemény szigorukkal, szúró tekintetükkel, fölényes ájtatosságukkal. Higgyétek el, sok ember ment már így ki templomainkból. Mikor valaki fölényesen a másikra ráförmed, valamit mond, de szeretetlenül mondja, ami üt és sért, ami lenyom és rombol. Ma is vannak, akik megfogják az Istent kereső embereket, és kikergetik. És tudjátok, mi a legszomorúbb a történetben? Hogy a vallásos emberek ilyen indulattal a törvényszék elé lökik Pált, a világi tisztségviselőben sokkal több, sokkal nagyobb emberiség mutatkozik meg. Azt mondja az igénk. Amikor azonban Pál szólásra akarta nyitni a száját, Gallió azt mondta a zsidóknak: ha valami törvénytelenségről vagy súlyos büntetről volna szó, ti zsidók, a törvény értelmében meghallgatnálak benneteket. Ha viszont tanításról, nevekről és a ti törvényetekről vitatkoztok, azt intézzétek el magatok, mert én az ilyenekben nem kívánok bíró lenni. Ha törvénytelenséget követett volna el, akkor bűnhődnie kell. De azért, hogy másképp gondolkozik, azért nem kell bűnhődnie. Miért ne gondolhatná, hogy Jézus a Krisztus, ha az ő lelkének ez jót tesz? Még egy hitetlen helytartó és egy hitetlen tisztségviselő is azt mondja, hogy hát hadd gondolkozzon úgy, ahogyan akar. Valami rosszat tett, lopott, ölt, verekedett, valamit tett ilyet? Nem. Akkor nem fogok én ebbe bíroskodni, döntsétek el ti magatok. Miért kellene neki bírává lennie? A hit felszabadít, a vallás megkötöz. A hit oda vezet az Isten szeretetéhez, ahol az ember megkapja a szabadságát, örömét, a vallás üt és agyontipor. Ezt láthatjuk a történetben is. Ekkor valamennyien megragadták Szósztenészt, a zsinagógai elöljárót, és ütlegelték a törvényszék előtt, de Gallió mit sem törődött ezzel. Mivel nem tudták érvényesíteni a saját igazságokat, vagy ahogy itt az igében olvashattam, hogy
igazságukat igyekezvén érvényesíteni, és nem tudták kérvényesíteni, hát akkor ugyebár a zsinagóga vezetőt kapták el, és rajta töltötték ki a dühüket, mert nem tudták megvédeni azt, amit ők elképzeltek, hogy szerintünk így kell az Isten tisztelni, és szerintünk Pál nem mondja helyesen. És megfogják Szósztenészt, és elkezdik verni. Nem tudom, mennyire volt érthető, de remélem sikerült rá két lelkületre rávilágítani. A Krisztusira és az ördögire. Noha mind a ketten templomban vannak, a krisztusi lelkületre jellemző a békesség, az öröm, a jó akarat, ami azt szeretné, azt kívánja, hogy a másik ember megszabaduljon, felszabaduljon és éljen. Javát keresi a másik embernek, és ezért vezeti a Krisztushoz, hogy ő is éljen, ő is tapasztalja meg azt, amit én megtapasztaltam, hogy én se tudtam magammal mit kezdeni, én se tudtam magammal bírni, de Krisztust megismervén teljesen megváltozott az életem, hogy felszabadultam, megszabadultam, örömteli lett az életem, békességben lehetek, hogy jó élni. Nem kell hozzá pénz, nem kell hozzá ital, nem kell hozzá hatalom, és mégis örülök, hogy a bőrömben vagyok. Mert jó élni, mert öröm élni. Az ördögi, az lenyom, uralkodik, ellopja az örömünket, pusztítja és szétdobálja a közösségeket. Nem hiába mondja Jézus, hogy a tolvaj csak azért jön, hogy lopjon, öljön és pusztítson. Én azért jöttem, hogy életük legyen, sőt, bőségben éljenek. Sokszor mondtam, sokszor fogom mondani. Gyümölcseikről ismeritek meg őket. Ha elmentek egy közösségbe, gyümölcseikről megismeritek őket, hogy melyik jellemző arra a közösségre. Hogy békesség van benne, öröm van ottant, jó akarat van abban a gyülekezetben. Olyan jó ott lennem, mert olyan békességet kap a szívem. Vagy pedig letipornak és lenyomnak. Ott van egy fal, amit érzek, hogyha megmozdulok egy kicsit is, már árgus tekintetek ösztüzében vagyok. Hogy itt még megmozdulni sem lehet, mert az hogyan illik templomba, nem? És hány gyereket kikergettek így a templomba, hogy elkezdett mocorogni, hogy hát mit várnak 5-6-7-8 éves gyerektől, mit várnak? Neki nem tud annyit figyelni még, mint a felnőtt. Pláne, hogyha jó unalmasan felolvassa a papa igei hirdetést, hogy micsoda, persze, hogy elkezd mocorogni. Aztán vagy az ujjával játszik, mit csinál a szülő, mikor látja az árgus tekinteteket? Nem. Vagy ha visz magával játékot, elkezdi gurigatni az autót, de gyorsan, Nem ezt csinálja. És a gyerekbe ezután elvárjuk, hogy olyan jó érzéssel menjen templomba, nem? Az előhangot azt megcsináltuk, hogy nem, meg sem moccanj, egész végig így vigyázba, üljél a padba, és aztán, drága gyermekem, érezd magad jól. Tik jól éreznétek magatokat? Ugye, hogy nem? És miért várjuk akkor el tőlük? Miért? Melyik lelkület van bennünk? Miért ne játszhatna közbe az a gyerek? Miért ne lehetnénk szabadok? Miért kelljen azért félni, hogy valakinek esetleg fel kell állnia, ki kell mennie? Miért érezze magát ezért rosszul? Miért nem tudunk teljesen szabadok lenni és örülni? Krisztus megszabadított bennünket. Szabad emberek vagyunk. És reménység szerint
örömmel jöttetek ide, úgy, ahogy én is örömmel jöttem. Reménység szerint megéreztétek ezt a változást, amit a Krisztus végzett életetekben, és ha ez benne van, akkor ott van bennünk az alázat, ott van bennünk a szabadság, ott van bennünk a jó akarat, meg a segítőkészség, hogy szeretnénk, ha minél többen ezt megismernék. Szeretnénk, ha minél többen rálépnének a krisztusi útra, mert tudjuk, hogy mennyi mindent nyertünk, és közben semmit, de semmit nem vesztettünk. Bár a világ, az ember azt mondja, hogy nem akarok megtérni, mert akkor ezt se csinálhatom, azt se csinálhatom, ma minden jót elvesztek, nem? Hát akkor nem mehetek buliba se, ebbe se, oda se, akkor minden jót elvesztek. Dehogy vesztel. Semmit se vesztek, és mindent megnyerek. Hogy is mondja Pál? Ami nekem kár és szemét volt. Vagyis ami nekem mi volt? Mindent kárnak és szemétnek ítélek. Miért? Krisztus Jézusért. Ami addig nekem nyereség volt. Nyereségnek nézem, hogy jaj, de jó nyereség, hogy ez igen, ez lesz az életem kiteljesedve. És azt mondja, hogy kár és szemét. Nem azzal teljesedik ki az életem, hanem Krisztusban teljesedett ki az életem. Ott kaptam örömet, és ott kaptam új életet. Ott változhatott meg a szívem, az érzéseim, meg a gondolataim. Ott teljesen újat kaptam, és örülök benne lenni. Rég fölmondtam volna, hogyha azt tapasztaltam volna, hogy Isten útján egy idő után nem jó benne lenni. Mert akkor minek hívogassalak benneteket, hogy gyertek velem együtt, szomorkodjatok, jaj, gyötörjük magunkat, hozok valami, nem tudom, korbácsot, hogy majd ütögessük magunkat, hadd szenvedjük, mert olyan jó szenvedni, nem? Hát nem ezért, mert érzem magamon, hogy jó. Mert érzem, hogy felszabadít, megszabadít, hogy ez éltet. Hogy itt tudok reménységgel a jövő felé nézni. És itt tudok tovább menni. Így boldog az én szívem. És ezért tudok másokat is hívogatni, és ezért vágyakozom, hogy minél többen ismerjék meg, mert ezt akarom, hogy meglássák és átéljék. Hogy őnekik is ne csak a testüknek legyen jó, hanem a lelküknek is jó legyen. Milyen jó azt látni, hogy Pál nem megy el. Azt mondja az írás, hogy Pál pedig még jó néhány napig ott maradt, ezután elbúcsúzott a testvérektől. Ez alatt értsétek azt, hogy buzdította és bátorította a híveket, hogy nehogy csüggedjenek a háborúságokat látva, hanem örüljenek, ha méltónak találtatnak arra, hogy Jézus nevéért szenvedjenek. Furcsa dolog, de működik. Mert ugye bármikor Jézus nevéért gyaláznak, az emberi logika szerint az következne, hogy az ember összehúzza magát, meg szomorú, meg minden, és mégis az Isten lelke meg tudja adni, itt is érvényes ez a fordított logika, hogy örömmel tölti el az ember szívét, amikor Jézusért gyalázzák. Valahogy úgy tapasztalom, hogy népünk között több a pesszimista, talán azért, mert panaszkodni sokkal könnyebb. Istennek népe, mondom az eheti házi feladatot. A feladat az lesz, hogy állj a talpadra, és bátorítsd a csüggedőket, és erősítsétek egymást. Éljük meg a valóságban azt, amit a zsidókhoz írt levélben ír az apostol a 10. fejezet 24. versében, hogy ügyeljünk arra, hogy egymás szeretetre és jó cselekedetetre buzdítsuk. Természetesen sokáig nem maradhatott Pál, tovább kellett mennie,
de a buzdítást azt nem hagyta abba. Tudva, hogy milyen fontos a jó szó az embernek. Így fejeződik be a mai igeszakaszunk, hogy Pál sorra végigjárta a Galácia vidékét és Frígiát, erősítve valamennyi tanítványt. Erősítsétek hát egymást. Olyan sok panaszkodó van, olyan sok negatív ember van, akár a politikát nézve, akár a világ eseményeit nézve, akár csak a saját kis életében, hogy mi történik. A legelső, ugyebár, mikor az emberrel, másikkal találkozik, mindig megkérdezzük, hogy vagy, és az legelső dolog mindig a panaszkodás. Jaj, most ez fáj, az fáj, ez történt, az történt, a másik még rákontráz, semmi. Jó magyar szokás, ugye mindenre rá tudunk kontrázni, hogy a másik baj az semmi, a miénk is sokkal nagyobb. De jusson eszedbe, ha valakivel ezen a héten leállsz beszélgetni, hogy a bátorítás szolgálatát olyan kevesen végzik. Olyan kevés bátorító, buzdító szó van ebben a világban. Olyan kevés bátorító és biztató szó van itt Ipolyságon. Istennek népe, most küldelek titeket. Legyen házi feladatok, hogy minden nap figyeljetek oda, hogy legalább egy embernek mondtatok-e valami buzdítót vagy bátorítót. Figyeljetek oda, 1 hét. De ha letelik az 1 hét, bátorítlak benneteket, hogy folytassátok tovább. Életetek végéig. Mert ahogy nekünk jól esik a bátorító, biztató szó, másoknak is jól esik. Nekünk már bennünk van az örömhír, ismerjük Jézust, és tudjuk, hogy mennyire meg tud változtatni. De többiek nem ismerik. Hányan vannak olyanok, akik úgy mennek haza, hogy nem akarok hazamenni, mert tudom, hogy mi vár rám. Férjem majd úgy fog ordítozni, hogy a ablakok fognak remegni. Oda menjek haza. És ilyen embernek milyen jó lenne egy biztató szó, nem? Egy bátorító szó. Vagy valakinek valami nagyon nyomja a szívét, valamit lehet, hogy elkövetett. Milyen jó lenne a bátorító, biztató szó. Vagy gondoljunk csak bele saját életeseményünkbe, nem azt kérem, hogy testvérek panaszkodjanak, de biztos mindenki tud valami rosszat mondani az elmúlt időszakból. Nem jól esett volna bátorítás és biztatás? Ugye, hogy jól esett volna? Hát legyetek a csüggedőknek és a szomorkodóknak a bátorítója. Menjetek a sodrás ellen, és ne a panaszkodást vigyétek tovább. Nálatok a panaszkodás, Isten népe, álljon meg, állítsátok meg, ne vigyétek azt tovább, oda tegyetek egy pontot, és onnan a panaszkodásnál, mikor pontot tettetek, onnan kezdjetek egy biztatást, bátorítást, buzdítást, hogy buzdítsátok a körülöttetek lévőket, hogy legyen jó az ő lelküknek is. Ámen. Gyertek, hajtsuk meg a fejünket, és imádkozzunk ekképpen. Drága Urunk, köszönjük neked, hogy te hozzád jöhetünk. Köszönjük, hogy megismertetted magad velünk. Köszönjük, hogy nem kell megfeleléskényszerbe szoronganunk. Vajon megfelele? Elfogadsz-e? Szeretsz-e minket? Hisz tudjuk, hogy nagyon, de nagyon szeretsz minket. Hisz életedet adtad értünk. A mi keresztünkre mentél fel, názáreti Jézus, hogy a mi bűneinkért eleget tegyél, és hogy mi szabadok lehessünk te általad. Köszönjük ezt, és hálás a mi szívünk. Add, hogy tudjuk ezt továbbadni. Kérünk, add meg a jövő héten, hogy láthassuk, hogy hol tudunk bátorítani, buzdítani.
Te adj bölcsességet, Te adj erőt, hogy meg tudjuk tenni, tudjunk szólni, és hadd lássuk meg annak az örömét, hogy valaki új erőt kap a mi szavunk által, hogy valakinek az arca elmosolyodik, hogy valaki megbátorodik, és másképp megy tovább a napja. Kérünk Tégedet, hadd tudjuk tovább vinni az örömhírt, hadd tudjunk tovább vinni Tégedet. És köszönjük, hogy minden bajunkba is Te hozzád jöhetünk. Így kérünk most Steféért, aki már pár hete ott van kórházba, hogy Te látogass meg őt. Te vedd körül könyörülő szereteteddel. Hadd érezze meg a Te jelenlétedet, gondoskodásodat. Hadd érezze meg, hogy nagyon szereted őt. Kérünk, vedd őt körül, és Te adj az ő szívébe békességet. Te adj az orvosoknak bölcsességet. Tehát, hogy mi hamarabb kijöhessen, Te benned örvendező szívvel, és Téged dicsőíthessen. Köszönjük az ő életét, és köszönjük, hogy drága neked az ő élete is. Téged kérünk, Te segítségedért. Te légy jelenvaló Isten, ott abban a kórházi szobában. Köszönjük neked ezt a Te kegyelmedet. Ámen. Köszönjük, Uram, hogy megtanítottál minket ekképpen imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Hirdetem az adakozás szolgálatát nem kényszerből, hanem ki, amint eltökélte szívében, tudva, hogy a jókedvű adakozót szereti és megáldja a mi Urunk. Fogadjátok az áldást. A kegyelemnek Isten, aki elhívott minket az ő örökkévaló dicsőségére Jézus Krisztusban, tegyen minket erőssé, álhatatossá és tökéletessé. Ővé a hatalom és dicsőség, örökkön örökké. Amen. Foglaljuk el helyünket, és hallgassuk meg a hirdetéseket. Hirdetem testvéreknek, hogy ma délután az imaóra 2 órakor meg lesz tartva, a hittanok és kárték szokott időben és rendben meg lesznek tartva, bibliaóra 5 órakor csütörtökön szintén meg lesz tartva, vasárnap, jövő hét vasárnap, ugyebár az istentisztelet szokott időben és rendben meg lesz tartva, viszont jövő héten újbor alkalmából úrvacsorás istentiszteletre kerül sor, tehát mindenkit szeretettel várunk erre az alkalommal. Aki nem a mobilját figyeli, hanem az óráját, az ügyeljen az óra átállításra is, mert akkor 1 órával korábban fog kopogtatni, és fog csodálkozni, hogy miért van zárva a templom, hisz 10:30 van, pedig még csak 9:30 lesz. Úgyhogy figyeljünk oda, hogy erre is. Isten tiszteltünk végén dicsérjük a mi Urunkat, és énekeljük a 345. énekünket. Énekelhetjük. Ez csak az új énekeskönyvünkben van benne. Énekelhetjük mind a 4 verszakát, egy nagyon szép ének. A 345-ös ének így kezdődik: jöjj, térj be, kapun tárva. Jöjj, áldott
áldás, békesség mindenkinek, Urunk áldásában megélt jövő hetet kívánok és kérek.